Hát igyekszünk a ring szélén a ringet elhagyó versenyzőket megszólaltatni. Zubák Tibor interjúját hallották az imént Kurály Zalánnal, és már is érkezett a két következő versenyzőnk. Ahogy említettem az elején, Pap Krisztián, a Gewiss tréningese az első olyan érintett, tehát Krisztián az első érintett a Gewiss, hazai Gewiss versenyzői közül, aki ringbe lép. Szalka Ferenc az ellenfele, a Szentendre Gymből. Jussi, felszokott az adrenalin szint így, hogy saját versenyzőt? Így van, saját versenyző, így kicsit jobban izgulok nyilván, de bízom benne, mert Pap Krisztián egy remek felkészülésen van túl. Én úgy gondolom, végig kísértem, és nagyon jó formában van. Nyugodtan megengedett részedről egy-egy felkiáltás, hogyha kiszaladna, ő maradhat szubjektív. Mit jelent az, hogy felkészülés, mióta készül kifejezetten erre a mérkőzésre, vagy erre a gálára? Igazából mi folyamatos felkészülésben vagyunk, de nyilván most beérett, úgy gondolom éles, és kíváncsi vagyok nagyon, mi lesz a meccs végkimenetele. Krisztián nagyon jó térrel egyébként, ezt meg kell hagyni, illetve ellenfele Szalka Ferenc pedig jó kézzel. Szóval nézzük meg. Ismeri egymást a két versenyző? Nem ismeri, képzeld, de most találkoznak először. És a Szalka Ferenc most ugrott be. Ez az egyik meccs volt, ami... Krisztiánnak kerestünk ellenfelet lényegében a versenyhez, és hát Szalka Ferenc nyilván emiatt is. Nincs könnyű helyzetben, hazai közönség sem feltétlenül őt fogja támogatni, de... Pontosan, de Krisztián bevállalt volna bárkit, ezt mondja, mi versenyzünk. Izgalmas mérkőzésre számíthatunk, én így gondolom. Mindkét fiatal srácon látszik a magabiztosság. Jó pörgős mérkőzés lesz, én ezt tudom mondani előjáróban igazából. Egy kicsit visszalépünk, ami a súlycsoportot illeti, mínusz 52 kilóban a két fiatalember, és 3-szor másfél percet fognak küzdeni. Úgyhogy egy rövidebb mérkőzés lesz, mint az előbbi, ez egészen biztos. Rövidebb, viszont annál inkább pörgősebb, én így gondolom. A piros sarokban tehát Pap Krisztián, a Gewiss tréningese, a házigazda Gewiss tréningese versenyzője, ellenfele Szalka Ferenc a kék sarokban Szentendréről. Nem soká kezdünk. És nézzük. Krisztián úgy gondolom dominálni fog a téresével. Kiemelkedően jó clinch technikája vannak, én így gondolom. Ezzel a Szalka Ferenc pedig remek kész technikákkal rendelkezik. Stílusok is csapnak össze ezen pontosan, a csapáson megnézhetjük. Akkor. Felvédőcsere történik most Szalka Ferencnek. Kicsit talán lassabb a beállás, mint az iménti mérkőzésen, de koncentrációt nem könnyű megtartani. Nem, pontosan ahogy mondod. Bokor Zoltán és Zillei Sándor a sarokban. Na hát a fiúk már nagyon kezdenének, és úgy néz ki, hogy a vezetőbíró is engedélyt ad erre, és akkor nézzük a második küzdelmünket. És rajt. Ez az. És egyből jönnek a clinch technikák, Krisztián abból szépen térrel. Igen, nem árultál zsákba macskát, látjuk azt a térdet dolgozni.
Gyönyörűen zárja ki Szarka Ferenc fejét. És gyerünk, mehet tovább a küzdelem. Ez az. Szép. Sarokban bíró szétválasztja őket, és folytatódhat a küzdelem. Ugye ebben a korosztályban még nincsen könyök technikák, és nincsen fejre tér, ezt tudni kell. Szép Krisztián jó zárja ki a Szarka Ferenc fejét, viszont Szarka Ferenc is szépen tér el. Szép horoggal találták Krisztián, de Krisztián nem hátrál meg, így folytatódhat a küzdelem. Első menet vége, és ugye ezek másfél perces menetek, így. Igen, érezhetően rövidebb volt a menet, de fél perc is sokat számít, amikor az ember... Pontosan, minden másodperc számít, én azt mondanám. A levegőt már nehezebben veszi, ez még csak az első menet volt. Ez talán egy picit tapogatózóbb, mint pontosan, az első tapogatózóbb, ismerik megfelelő egymás a srácok, én így gondolnám. Krisztián nagyon szépen kivitelezte a clinch technikáit, még Szarka Ferenc láthattuk, próbált dominálni horogütésekkel, egyenesekkel. De hát nézzük tovább a mérkőzést, ideig kiegyenlítették szerintem. Sok múlik azért, még 3x másfél percnél is az állóképességen. Ti hogyan dolgoztak ezen, hogy lehet a versenyzőket minél inkább igazából én azt mondanám, Bokor Zoltán, ő készít fel minket végig, ő nagyon rendben van etéren, szerintem etéren is. Így rengeteg futás és különböző feladatokkal csináljuk ezt. Úgymond. Szerintem Krisztián elég magabiztos saját munkájában, mert nagyon jó munkát végzett el. Rengeteg munka van benne. Én azt tudom mondani. És ez látszik is, menni fog előre végig. Szép taposó megy be, clinchbe. Ez az... és eldobják, semmi baj. És mehet tovább a mérkőzés. Szép forog volt Szarka Ferenctől. Két tiszta ütés, bár Krisztián egyből fog rá clinchre is, még egyszer eldobják. Szép taposórugás. És fogja be egyből Krisztián. Látszik, hogy erőltet a clinch technikákat, ami megy neki igazából. Sajnálom, hogy nincs fejre tér, mert ezt Krisztián nagyon jól tudja csinálni. Saját szempontból mondom. Felnőttként az Felnőtt, pontosan. meglepi a mezőnyt majd ezzel. Gyönyörű taposórugás, és erre megy egy térd. És zárja ki a fejet, és mennek. Ezek nyilván pontszámok, ezek a téresek is. És még egyszer, Krisztián a földre kerül, de mehet tovább a mérkőzés, felpattan gyorsan. Harmadszor a földön Krisztián, tehát a találatok azok szép, jobban. Keresztbe verték, de... Szép. Nézzük tovább. Remek meneten vagyunk túl. Abszolút. Fel van építve mindkét versenyző részéről tudatosan. És Krisztián megkapja a tanácsokat, amit a harmadik menetre magával vihet. Ugyanígy. Szarka Ferenc is. Mind a kettő remek versenyző, én szerintem fiatal feltörekvő versenyzők. Nagyon úgy tűnik, hogy Szarka Ferenc is felkészült abban, amit te is mondtál, és ezeket a térrugásokat nem annyira hatékonyan tudja így az első 3 perc alapján. Mondod, jó meglátás, igazából. Szépen dolgozik kézzel, mint gondoltam, Szarka Ferenc. Pap Krisztián pedig jó erőlteti a clinchet. Van második, harmadik terve Krisztiánnak. Ez azért mindenképpen örömteli, és látszik, hogy mennyire fejlett, képzett versenyzőről van szó. Így van, ahogy mondod, hogy ez egy remek mérkőzés ideig szerintem. Mind a ketten még nagyon fiatalok, feltörekvő versenyzők. És nyilván mind a ketten győzni szeretnének. Pap Krisztiánnak egy jó kis biztatást a hazai közönségtől. Az utolsó menetre különösen adhat egy plusz töltetet. Pontosan, és mehet az utolsó menet, nézzük elébe. És Pap Krisztián egy fejrugásra próbálkozik. Szép térd.
újabb tértechnika, kizárja a fejét és a bíró szétválasztja őket. Taposulásra próbálkozott, viszont Szarka Ferenc kéztechnikájával válaszol szépen. Pap Krisztián ezeket sajnos több találatot is bekapott, de nem tántorodik meg, megy tovább. A hazai közönség biztatja, és így nincsen, hogy visszafele megy, csak előre. Gyönyörű, fogja be és térre. Gyerünk, Krisztián! Szarka Ferenc is jó dolgozik clinchből egyébként, azt meg kell jegyeznem. Érzéseit Krisztiánnak meg kell nyomni a végét. Ez pontosan. A menet, ebben a menetben benyelt néhány hangsúlyosabb találatot benyelt, így van. Gyerünk és újabb clinch. Mennek a térdesek. És jó, szétválasztja őket a bíró. Fel nincs sok vissza. És mehet, nézzük tovább. Új, de szépen jobbossal találtak Krisztiánnak. És vége is a mérkőzésnek. Gyorsabban eltelt, mint ahogy szerettem volna. Nagyon így szép, van. tiszta küzdelem volt, és kifejezetten látványosan sikerült a vége is. Mind a két srác nagyon jól küzdött, én azt tudom mondani. Talán éppen fordítva építették fel magukat, mint az első meccsen, ott azért érezhetően fogyott a lendület. Gyakorlatilag az első menet tapogatózása után Pontosan, itt menet szépen kijelzett élvezetes. küzdelem volt, én azt tudom elmondani erről. És akkor nézzük a bírói döntéseket, hogy milyen döntés született a végeredményről. Kicsit azért mindenkinek hevesebben ver a szíve itt a Gewiss fanatikusok és érzelműek Pontosan, között. és Krisztiánon közben egy kalap felkerül. Egyhangú bírói döntés, azt hogy jól hallom. Krisztián a kis cowboy fiú. És nézzük. És Szarka Ferencnek adják a mérkőzést, de egy nagyon jó kiélezett mérkőzés volt. Mind a két srác jól ment. Egy nagyon jó ellenfelet talált Krisztián, akár Pontosabb, mondhatni egy a jövőben. rutinosabb ellenfelet találtunk, de hát Ezekből lehet tanulni. ezekből lehet tanulni, így van, ahogy mondod. Szerintem nagyon jó mérkőzés volt. Ügyes volt mind a két srác, szintén megjegyzem. Jó meccs volt, azt kell mondanom. Mind a két srác előtt nagy jövő áll, én így gondolom. Az jól látszik egyébként, hogy Krisztiánnal is elnézést kérünk a nézőktől, kicsit hazabeszélünk, többet beszélünk róla. A nyerserű az ott van, a tudatosság ott van. Egy picit, ha más technikával találkozik, ezekből lehet majd építkezni, hogy... Így van, Szarka Ferenc például nagyon ügyes volt kézzel, most ezt be kell vallanom. Viszont mondom, ez egy jó mérkőzés volt. Következő hetekben a Krisztiánnal erre lehet egy kis hangsúlyt fektetni, hogy hogyan küzdön ilyen ellenféllel szemben. Na hát reméljük, hogy most is sikerül elkapnunk majd interjúra. Kis cowboy kalapban Krisztián távozik a ringből. Most Krisztiánunkat. Nem tudom, hogy őt sikerül elcsípni, mint hazai versenyző vagy győztes Szarka Ferencet. Az biztos, hogy mi most leadjuk a szót kollégánknak.